kis teteje van, és ha majd környékták, akkor látni fogják, hogy egy ilyen kör alakú rúgacska van a tetején, az egyik legszebb közül. Chiamata così perché mi manca il tetto sopra. Ole, ole, ole! Non riguardate il colore del mare, sembra una piscina naturale, sia da una parte che dall'altra. Tengernek a színét nézzétek meg. Nagyon szilárd ül. Nem lenne bele. Itt fürdők, ugye? Signori, se guardate sulla mia destra l'uscita c'è un piccolo archetto, è bello da fare la foto. Qui sulla mia destra. Jobbra néztek, akkor van egy nagyon aranyos kis hívecske, kis ánkok. Egyébként balra kérnék. Ez női jobb volt. Rendezői jó. Jó kis lyukacska. Jobb volt a barna. Ott lehetünk volna fürödni, nem? Igen.